Gyorsan elindítom a videót, itt vagyunk megint a projekten, és nézzétek, mi a franc van itt? Mi az az OC beszélgetés is? Ez mi a franc? Hát elég érdekes itt a természet, vagy mi ez? A környezet. Anarchikus állapotok uralkodnak a szerveren. Hát tényleg, ez mit csinál? Johnny Freeman belém jön. Várjál. Mi van itt? Ki ez a Nathan de Lagerdy? Ki ez a nagy ember? Aki azt hiszi, hogy ő mindent megtehet. Du szereti a Minecraftot, az a neve. Azt írtam be. Dóba. Ez mit csinál? Ez szálljon ki. Hé! Ez mi volt? Egy copyrightos zene. Mi a franc van itt? Ez most mi? Gárci, te mit gondolsz erről? Éppen nem vagyok fent. Hát ez így van. Nem sok mindent. Hát de leírom neked, hogy mi van itt. Bandások, maffiások, le vannak így döntve. És hát, hogy kostomacban vannak. És 2 rendőr, nagy keményen itt igazoltatja, vagy 6 ember, vagy 8-at. Vágod. 2 rendőr? Jaja. Hát ha én lennék ott, már olyan fejest levertem volna 2 rendőrnek, Geci. A faszomat szarakodnak az emberek, le kell lőni a faszba. Normális az élet igazoltatni, Geci. Ott van nála a fegyver, hallod? Nekem lenne fegyverem. Itt van valami. William Blood. 0 HP volt. Meg kéne menni. De inkább nem. Eljön lolozni valaki, és nem fogadja el. Ki ez a Johnny Freeman? Belém jön többször. Nem, most nem belém jön, de... Ez most mi? William Blood ide írja. Azt ilyen 35-es idétések nekem jött a motorra, és majdnem megölt. Mi van itt? Anarchia? Hát éppen taxizok, de senki se akar a taxis szolgálataimért fizetni. Nem is akar senki. De az mit csinál? Ott dudál a gyerek, az meg elkezd ütni a kocsit. Mi ez a nokiság? Mi ez a nongyár itt? Mi ez? Mi az? PD csak úgy random kiszáll, és elkezd ütni Johnny Freeman kocsiját. És a Johnny Freeman kap ticket. Őt rúgták ki. Azt a sasdos, nem tudom ki, az ütögette a kocsiját. Hát mi van itt? Én most nem csinálok semmit. Csak nézem a környezetet. Itt valami szerencsétlen úgy fut. Hunti Himen, vagy ki a túró? Hunti Himen. Hát nézzünk szét még a szerveren. Aha. Hát ez volt a Pizzaút és környéke. Nézzünk el délére és környékére. A kis munkás. Katasztrófa! Romba dől az élet ott. Hát ja. Elnézzünk a kezdőhelyre és környékére. Amit ha streamelnék a játékba vágod. Hát igen. Generál Monzana. Megnézzük.
Városháza is környékét, közben beúrunk az útisztítós környékére. Hű, te. Az olyan repez. Milyen taxit vettél? Szóval undorító régi? Sárga. Régen sárga taxi. Sárga taxi, de melyik? Az a neve, hogy taxi. Nem campaign, vagy kombine, vagy mi annak a neve, nem taxi. Normális taxi? Jó. Igen, akkor. normális. Miért? A másik egy szar. Hát a többi helyen unalom van. Ó, itt van egy ilyen taxi, ami az ellenség, vagy hogy mondják ezt. Ellenséges taxi. Hát... Menjünk vissza Pizza Hut és környékére, ahol zajlik az élet. Hát a furcsa élet. Mi a front? George, akkor láthattátok? Az ötmé. Csináld még! Mi van itt? Ez az anarchikus állapot. Mi van még mindig? Semmi? De most semmi nincs. Hát annak a földön. Hát ez irgalom. Mikor jönnek itt a hírek? Megérkezett az erősítés. Hát taxizunk. De senki sincs. Senki se akar velem taxizni. Na, ha valaki nézi majd a videót, és szeretne fuvart, és fent vagyok, akkor engem hívjon. Olcsó vagyok. Otszó. De hogy nem? Engem. Ne, az nem. Otszó. Az... Ez otszó. Fuvar. Nem lesz jó, senkinek nem lesz jó. De hogy nem? Tetves a taxia. Milyen tetves? Belefosott a székbe, meg ilyen. Mondom. Ott is mennek a gangsterzések. Vagy ilyen szó nincs is, de... Na mindegy. Annyira kíváncsi vagyok, visszajöttem ide. Mi van itt? Már leállítjuk a motort, mert fogyik a benzin. Vágod. Kurva életbe. Szaranet. Úram, atya. Engem az OC beszélgetés érdekel, mikor szidják egymást, ezt lekapom videóba. Jó, mi? Az mi a franc? Nézed már a kis... PD szeme látára rapolja vissza az embert. Bilincsbe. Van a... Nem is veszik észre a PD-sek, hogy azt kimenekítik. H3 lesz, hát az nem admin. Volt Ryzen. Hát itt is az. Most menekítették el. Hát ennyit ért a PD. Gondolom leerpézték, aztán majd leszedi magáról a bilincset. Majd leerpézik utána. Többit azt leszorták.